Legyetek általtok szerencsések minnyájan, ezt a dalt Szolnokról a Krisztián és a kedves családja küldik nagyon sok szeretettel a drága testvérének, Lázár Ervinnek, Kócsára a születésnapi alkalmából, és kívánok neki ezzel a dallal is nagyon sok boldogságot, örömöt, erőt, egészséget. Isten áldjon benneteket, te visszaszemagtál-e? Nagyon sok szeretettel Bencének a születésnapi alkalmából köszönti őt Krisztián és a családja, illetve a szülei Ervin és Noémi, illetve a testvérei Jászmin és Ervin, és